Kedves hölgyeim és uraim, mi is lehetne az ember szívének kellemesebb egy januári, teles, fagyos napon, mint sem egy Volvoval eltölteni egy hetet. A Volvo V60 a vendégünk mára, és egy nagyon kellemes héten vagyunk túl közösen. Szeretném veletek megosztani a tapasztalataimat, úgyhogy következzen hát a Volvo V60. A Volvokat szeretjük kombinak látni, ugye? Nekem valahogy még mindig a 850-es valahol az etalon, az a szép kocka hasáb. És íme most a V60-as sorozat, amely bemutatóján körülbelül egy fél évvel ezelőtt már jártam is, és most tök jó volt újra viszont látni az autót, és szembesülni azzal, hogy milyen a hétköznapokban. Hát milyen a hétköznapokban egy kombi, legyen tágas, legyen kényelmes. És ha már ezt a kombiságot ragadtuk meg, akkor indítsuk is ott valahol leghátul. Ami a legfontosabb az előző V60-hoz képest, hogy hatalmasat nőtt itt hátul. Hozzáteszem, rá is fért, ez kifejezetten szűkös autó volt, rengeteget beletoldottak a karosszériába, és hát hogyha a formavilágát nézitek meg, akkor körülbelül ugyanazt adja ki, mint a nagy testvér, a 90-es, a V90-es, és pont tegnap engedtem ki magam elé egy V90-est, ahol így gyorsan a szememmel megnéztem az aránykülönbségeket, és egy picit szélesebbnek tűnt ez az autó. De hát most már nagyon hasonlóak ugye a Volvónál is a termékek. Szóval a V60-as nagyot nőtt. Olyan nagyot nőtt, hogy a méretei szerintem leginkább az előző generációs V70-eséhez igazodnak, semmint a V60-ashoz. Ott a nagy puttonyunk, amelyben kb. 530 liternyi csomagtér rejtezik, és természetesen nagyon kulturáltan, igényesen prémium autós jelleggel van kidolgozva, és akkor jöjjön a hátsó tér, ahol az előző talán a legtöbb kritikát kaphatta. Hát nézzük, hogy elférek-e benne. És hát jó hírem van azoknak, akik eddig szűkölködtek egy kombi Volvo hátsó üléssorában. Hát látjátok, itt nagy a tér, magamra zárom az ajtót, nagy a tér, nagy a lábterem, egy picit azonban furcsa az üléspozíció, úgy érzem, hogy a csípőm mélyen becsúszik az ülőlap végére. Ez valószínűleg azért van, mert van fölöttem egy üvegtető, és ezért lejjebb tették az üléseket, és a lejjebb tett ülések miatt nem adja ki teljesen a combom alá az alátámasztást. Nem mondom most így ezzel az üléspróbával kényelmetlennek, de jobban szeretnék egy magasabb ülőlapot, ez egészen biztos. Hát itt belül meg majd mindjárt látni fogjátok, ez a Volvo hangulat azért ez így magába tudja az ember cippantani. Ugye a korábbi Volvo tesztjeinkben már megbeszéltük, hogy a motorok csak 2 literesek lehetnek, és nekem annyira a dízel nem jött be, viszont ide nézzetek, tesztautónkat a T6-os jelölés ékesíti, ami benzinmotort jelöl, Inscription a felszereltség és AVD, tehát összkerékhajtás. Megmutatom a motort, amely benzines, szintén a 2 literes blokkra épül, viszont 310 lóerős és 400 Nm tud, amely 5,8 másodperces 0-100-at eredményez, és gondolhatnánk ebből azt, hogy ez egy vadállat, de nem, azok a Polestar modellek voltak. Az egész Volvo karaktere olyan, hogy az ember megnyugodni megy egy Volvóba, megérkezni az egész napos munka után, és haza menni vele, mint hogyha egy guruló, ugye svéd nappaliban lenne, és ez a motor teljesen kiszolgálja ezt. 310 lóerő és 400 Nm lehetne egy vadállat is. De ez nem az. Kultúrált, csöndes, szépen haladós, magabiztos, 11 litert fogyasztós, amivel semmi bajom nincs az égvilágon, összkerékhajtású 8 fokozatú automata, szóval szerintem így a Volvók ezzel adják ki a karakterüket. A dízelek nekem nem jók, a hibrid az meg olyan nagyon esetlen volt nekem, ezzel adja ki. Milyen kár, hogy ez egy nagyon drága motor, hisz a tesztautó már a 20-21 millióba nyal bele, de higgyétek el, ez az egész autó ezzel áll össze, és ezt ki kell próbálni. Azt mondta az egyik ismerősöm, aki szintén tesztelte ezt az autót, hogy a lámpánál egy 520D úgy állva hagyta, hogy csak pislogott. Kit érdekel az 520D a lámpánál? Értitek?
ember egy Volvo-ba hazaérkezik, és ez nagyon érződik rajta. Egyrésztről az, hogy ez a barna, mokkás színű az ülés, ez nekem nagyon bejön, de ami nagyon kényeztető, az a hangrendszer. És az Isten áldja meg a Volvót, hogy a Bowers & Wilkins-el működnek együtt, és kötöttek ilyen szerződést, hogy a csúcshifjüket a Bowers & Wilkins szállítja, mert az XC90-től a 60-ason át mindegyikben zseniálisan szól, és ebben az autóban is annyira szép, és szerintem ez a csúcsa a hifiknek. Én nem vagyok audiofil, de ennél jobb hifi rendszert én még nem hallottam. Hozzáteszem egyébként, hogy a V60-nak nincsen akkora tere, hogy bejátsza ez a hangrendszer. Az XC90-esben jobban szól, emlékeim szerint. De az, hogy ez ilyen rohadt jó tud lenni, ez az otthon érzet, érted? Amikor nem azt foglalkoztat, hogy mi van előtted, hanem hogy milyen szépen szól a hifi. És akkor gyorsan mondok még egy-két dolgot. Ugye nagyon fejlett a vezetéstámogató rendszer az autónak. Belül most azért nem vesézem ki, mert pontosan ugyanúgy néz ki, ugyanaz a felépítés, mint bármelyik modernkori Volvo-nál. A vezetéstechnikai rendszer, vagy a segítő asszisztencia rendszer viszont nagyon jól működik benne. A Pilot Assistnak hívja a Volvo a sávban tartó, távolságtartó, kormányzásba beleavatkozó rendszerét, amely kifejezetten jól teszi a dolgát városban. Ez volt az eddigi legfejlettebb, az X5-ösben volt még valami hasonló, talán emlékszel, Gil, amikor próbáltuk. Szóval nagyon jól teszi a dolgát, autópályán bizonytalanabb, a városban viszont szinte tökéletesen teszi a dolgát. Képes arra is, hogyha szembe mondjuk valaki előz, és hát ebből baj lenne, úgy érzékeli, elkormányozza az autót. Értitek? Azért a Volvo erre nagyon odafigyel. Szóval megérkezel, és úgy hirtelen összeáll a dolog. Van egy bivajerős motorod, amivel nem hancúrozol. Van egy összkerékhajtásod, amivel mindenhol elmész, van egy automata váltod, ami szépen teszi a dolgát. Ha kell, oda tudsz neki lépni, de valójában nem ezzel foglalkozol. Beteszed a kedvenc zenédet, elindítod a Bowers & Wilkins-t, melengeti, hideg van kint, ezért automatikusan bekapcsol az ülésfűtés és a kormányfűtés, melengeti a hátsódat, és szépen, nyugodtan, valóban prémium minőségben hazamész. Erről szól a Volvo. És a V60-as tökre adja. Hú, ez azért nagyon szép, túl szép, hogy igaz legyen. Pedig igen, ez ilyen. Ja, jó, rendben, mondok egy olyan dolgot, ami nem prémium, és ezért meg kell, hogy fedjük a Volvót. Ezt a váltókart. Ha megnézed, ennek a váltókarnak a kapcsolási módja vagy az útja egyáltalán nem prémium. Tehát ilyen határozott akadó pontokon kell izomból áthúznom a kart. Hát kérem szépen, hát tessék ide tenni egy elektronikus vezérlésű kart, vagy egy sokkal finomabban gördülött. Próbáld ki? Nézd meg! Ugye, hogy ilyen darabos, meg egy picit esetlen? De komoly. Na. Igen. Szóval kapott kritikát is. De tényleg ennyi, más nem tudok mondani. Tehát mi más tudnék mondani? Ez egy tök jó autó. Tényleg az. Drága. Fő támogatónk a Nelson Flotta Leasing, ahol a törődés alapfelszereltség.